Sziasztok, Guszta vagyok, 3 óval, és most elsajátítjuk az alapvető vízipipa tömés portéjait, rejtelemmel. Milyen dohánytól? Kérlek szépen, ez egy Dubái sárga dinnye. Jól megrakjuk. Ezzel így vagy szét kell szedni darabokra, nem szabad, hogy csomósan rakjuk bele. Nagyjából a töltsérrel egy színben legyen a dohány. Így valahogy. Wow. Majd, mivel majd szent használunk, dupla réteg autózat. Igen. Rákenjük. És öngyulladós a szén? Még szép. Utána Lyukasztani kéne. lyukasztani. Így van. Ne felejtjük el, fontos lépés. Hát nem lyukasztani. Gyerekeket nyugodt. Dehogy is. Na, lyukasztjuk meg a... Hol a tű? Itt van. Megvan a tű. Itt a sű. Igen. Ott a tű. Jorgos-féle módszert alkalmazunk, mely abból áll, sok kis lyuk középre, kevés, vagy egyáltalán semmi A legszélére. a szélére. Hú, de maestro volt. Meg is volnánk. Talán vízben fog kivetni. Mert videó part 2, most gyűjtjük a szenet. Megszállt, ahogy már mondtam. Eleinte öngyújtóval felhárgáljuk a szemet. Csak hogy átízzam. Várjál. Ó, mint a tűzjáték. Valószínűleg mindenkinek. Még a kielsomult 18-nak is. Majd a nyugtilábaság félretével Igen. vörösre izzítjuk mártészányra. De szép kék lángja van. A gáznak. Ügyeljünk arra, hogy mind a két oldal egyenletesen átézzük. Hiszen csak így érhetünk el tökéletes Hőmérséklet. Így van. Majd egy erőteljes fújással fejezzük be a műveletet. El is készülünk. Nézzük. Most helyeztük rá Most az szenet. izzítás. A 3 királyoknak a szenét. Eleinte nem jön füst, nem kell megijedni.